Fogja, itt a holmia. Neve? Anyja neve? Hol lakik? Nem tudom. Mi az, hogy nem tudja? Nem tudom. Hová visznek? Sehova. Mehet haza az asszonyhoz. Haza? Miért engednek ki? Egyáltalán miért tartottak fogva? Sok a kérdés. Itt írja alá. Здравствуйте! Товарищ учительница, я докладываю вам 36 ученицу никто не отсутствует. Садитесь. 1956. október 23-a. Ma reggel édesanyja az állomásról egy bácsival együtt jött haza. Azt mondta, ő az édesapám. Tényleg így lehet, hasonlít a fényképekre. Öcsi sem emlékezett rá. Ő csak 2 volt, mikor egy éjszaka értejöttek és elvitték. Édesanyja sokat mesélt róla. Azt is, hogy nem követett el semmi rosszat. Minden reggel kiment az állomásra, várta őt. Gyerekek! Tanítás után mindenki menjen haza. Ne kódologjatok az utcákon. Miért? Mit az? Hatalmas a felfordulás a városban. Alig tudtam elvergődni az iskoláig. A Blahán rögcédulákat osztogattak. Követeljük a Magyarországon tartózkodó szovjet csapatok azonnali kivonulását. Magyar-szovjet barátság egyenlőség alapján. Szüntessék meg a külföldi rádiók zavarását. A zsarnokság jelképét, a Sztálin szobrot távolítsák el. Március 15-e és október 6-a legyen nemzeti ünnep. Aki magyar, velünk tart!
Az egyetemisták hatalmas tüntetést szerveznek a Bemszobornál. Kérlek benneteket, ne menjetek el oda. Menjetek haza, és vigyázzatok magatokra. Itt a Szabad Európa rádiója, a Szabad Magyarország hangja a 16, 19 és 41 méteres rövid hullámon. A főváros lakossága ma délután hatalmas tömegtüntetést rendezett Bem József szobra előtt. Már a kora délutáni órákban nemzeti színű lobogók alatt piros, fehér, zöld kokárdás fiatalok meneteltek a budapesti Bem szobor felé. Először csak sok ezren voltak, később azonban munkások, katonák, járókelők, középiskolás diákok és kalauzok csatlakoztak hozzájuk, és a hatalmas emberfolyam 10 000-ekké nőtt. Az utcák jelszavaktól zengtek. A tömeg Nagy Imrének a kormány élére való visszatérését és a szovjet csapatok távozását követelte Magyarországról. Az utolsó 2 óra már nem telt rendesen. Mindenki erről beszélt. Szünetben a történelemkönyveinkből kitéptük a címereket, a táblára óriási Kossuth címert rajzoltunk. Mikor kijöttünk az iskolából, sodródtunk a tömeggel. Hogy vagy, kisfiam? Jól. Édesapád? A másik szobában hallgatja a rádiót. Anya, mi történik odakint? Tudod, becsaptak minket. Azt ígérték az idegen szovjetek, hogy segítenek talpra állni a háború után. Függetlenséget, szabadságot és jólétet hirdettek. Hazudtak. Valójában kifosztották a maradék vagyonából az országot. És aki az igazságtalanság ellen szót emel, azt megfélemlítik, vagy börtönbe zárják. De a magyar azt mondta, elég. Mi volt az édesanyja? Mintha... Lőnek! Képzeljétek, a rádió szerkesztősége felé tartott egy szovjet harckocsi, a felkelők puskagólyója kiukasztotta a tankját. A Szabad Nép szerkesztőségébe betörtek a forradalmárok. Betörték az ablakokat, az összes könyvet elégették. A hamu még a mi házunkba is átszállt. Az semmi. A Nemzeti Színház előtt leszették a villamost a sinekről és felborították. A nagypapám mesélte, hogy a Sztálin szorot hatalmas kőtörő kalapáccsal verték szét. Hozott is haza belőle egy darabkát. A mi házunkban 2 felkelő lakik. Az egyik a lábán sérült. Gyertek, nézzünk körül! Én nem. Félek. Még mindig hallunk lövéseket az utcáról. A múltkor a parlament előtt hatalmas tűzharc volt. Este az áldozatok emlékére az ablakokban gyertyák égtek. A Magyar Távirati Iroda jelentése szerint tegnap egész nap folytak a szovjet csapatmozdulatok, különösen Kelet-Magyarországon. Pénteken reggel 2 szovjet páncélos vonat érkezett Záhonyba. A záhonyi állomás birtokba vétele után a szerelvény tovább indult Nyíregyháza felé. Erős páncélos alakulatok érkeztek Kisvárdára. Debrecenből állandó szovjet átvonulást jelentenek kelet-nyugati irányban. Itt Nagy Imre beszél, a Magyar Népköztársaság minisztertanácsának elnöke. Ma hajnalban a szovjet csapatok támadást indítottak fővárosunk ellen, azzal a nyilvánvaló szándékkal, hogy megdöntsék a törvényes magyar demokratikus kormányt. Csapataink harcban állnak. A kormány a helyén van. Ezt közlöm az ország népével és a világ közvéleményével. Csókolom, itthon van Péter? Szervusz, Gyuri, gyere be! Péter, a barátod jött hozzád. Szia! Szia! Hogy vagy, Gyuri? Hogy vannak mamáim? Jó, már egy hete nálunk tartnak. Az ő házban találok értem. És itt a néniék? Ők elköltöztek. Külföldre. Menjetek inkább játszani. Építőzők? Én tankot építem. Tankot? Akkor én horvágyat. Én is játszhatok veletek?
Stop, mi vagyunk a magyarok, te a szovjet. Itt a Szabad Európa rádiója, a Szabad Magyarország hangja, a 13, 16, 19 és 25 méteres rövid hullámon. Fekete Rózsi néninek üzeni a fiam. Megérkeztem apához New Yorkba. Mindketten jól vagyunk. Szörényi Éva üzeni az édesanyjának. Ne aggódj, már kaptam állást egy kanadai vállalatnál. Csókollak. Srácok, itt Muhari Csaba és bátyja beszél. A francia-spanyol határnál dolgozunk, egy gyárosnál. Jól vagyunk. És mi? Mi maradunk? Maradunk. Itthon. És mi? Mit fogunk csinálni? Dolgozunk, tanulunk, bízunk a holnapban. És egyszer elmeséljük az utókornak, mi történt 1956 őszén. És a hősöket sohasem feledjük el. Az országból közel 200 000-en menekültek külföldre. Sokat zártak börtönbe, vagy ítéltek halálra. Torkig vagy mégis éhes, szeliden is veszélyes, idegenben vagy otthon, épp ott, ahol nem ismernek, de tudnak rólad, megérzik, ha várható vagy, mindig tömegben, mindig egyedül. A világon bárhova mennél, rajtad a tábla, mintha nyár lennél. Szabadság, miatt zárva, szabadság, miatt zárva, szabadság, miatt